Kedves édesanyák, nagymamák, kedves vendégeink! Nagyon régen az ókori Görögországban már tartottak tavaszi ünnepségeket az édesanyák köszöntésére. Magyarországon 1925-ben szervezték az első ilyen megemlékezést. Azóta is minden évben május első vasárnapján köszöntjük az édesanyákat és a nagymamákat. Hallgassák meg most a mi ünnepi műsorunkat, melyet sok szeretettel készítettünk az ünnepelteknek és a megjelenteknek. Radó Lili köszöntő anyák napjára! Réges-régen készülünk erre a nagy napra, hiszen ma van az esztendő leges-legszebb napja. Hajnal óta anyuk lessük, ébede már híve, neki van a világ. Amikor még kicsi voltam, az öletbe hogyan bújtam, és te hozzád hogyan szóltam, mikor még nem volt beszédem? Honnan tudtad, mit kívánok, mert mutattam a kezemmel? Meséljön, hogy szerettél, engem is a karodba vettél, meleg tejeddel etettél, akárcsak a testvéremet, gyönyörködtél akkor bennem, úgy neveztél kicsi lelkem. És amikor még nem voltam, a hasadban rúgdal úsztam. Tudtad-e, hogy milyen leszek? Milyen szépen énekelek? Sejtetted, hogy kislány leszek? Mesélj, anya, mesélj rólam! Milyen lettem, amikor már megszülettem? Sokat csírtam, vagy nevettem? Tényleg nem volt egy fogam sem? Ha én nem élettem volna, akkor is szerettél volna? Janikovszki Éva, kire ütött ez a gyerek? Szerintetek léteznek angyalok? Persze, hogy léteznek! Közöttünk élnek áruhában. De ha áruhában vannak, akkor honnan tudjuk, hogy angyalok? Ezen a próbjelből felismerted őket. Az én angyalomnak például olyan a hangja, mint a tündérek éneke. Az enyém pedig gyönyörű, olyan szép, mint a naplemente. Az enyém nagyon gondoskodó, mindent megtesz, amire szükségem van. Az én angyalom sokat dolgozik, de mindig van rám ideje. Az én angyalom mindig mosolyog, sosem látom a szomorút. Az én angyalom mindenkitől megvéd, olyan, mint egy jó bástya. Az én angyalom a legkedvesebb, mindent megbocsát. Az én angyalom segítőkész. Az én angyalom teljes szívéből szeret. Az én angyalom ott terem, ahol kell egy igazi szuper. Az én angyalom kedves és okos. Az én angyalom mindenkinek jobban szeret. Igazak van, nekem is van angyalom. Ő a világon a legtürelmesebb. De mondd, hogyan lett belőlük angyal? Figyelj jól, elmesélem neked. Milyen szomorú a könny és a szemük? Nem szomorú, csak meghatódta. Vidítsuk fel őket, az ő kacagásuk már visszebb a világon. De hogyan? Tudod, ők azt szeretik, ha rólunk a gyerekeinkről hallanak történeteket, az mindig felvidítja őket. Ahogy csepelünk, sokszor teszünk próbával tőlelni őket. Ebből aztán elég mókás történetek kerekednek. Anyukám biztos volt benne, hogy neki csak kislánya lehet, mert a fiúk szemtelenek, durvák és csúnyán beszélnek, a lányok szépek, kedvesek és szeretik a mamájukat. Anyukám biztos volt benne, hogy neki csak kisfia lehet, mert a lányok kényeskedő nyakkák, a fiúk meg okosak, bátrak, erősek. Amikor végre felsírtam, a szüleim tudták, hogy csak én lehetek
kicsi voltam, mindenki megcsodálta, hogy milyen ügyes vagyok, és mindenki csak azt mondta, micsoda jól sikerült gyerek. Amióta nagy vagyok, csak ülnek és sóhajtoznak. Próbálom elképzelni, például amikor leül a
tanulni, mert olyankor van rá időm. Híres is leszek, azt tuti. TV-ben szereplő népszerű Muki. Olyan póló is lesz, amit ki lesz írva a neve. És úgy is szánk a turmixot, ahogy én szeretem. Hát valahogy így képzelem el az életet. Milyen ember lesz belőle? Lehet, hogy dövök 5 centit, de hármat biztosan, és egy nap két számmal nagyobb cipőt hordok majd. Megerősödnek a karjaim, szélesebbek lesznek a vállam, és lehet, hogy szakállam is lesz. Egy kicsit hasonlítok majd anyura. Egy kicsit hasonlítok majd apura. És ha majd a szüleim öregek lesznek, és ott ülnek a parkban a padon. Rohát, ez volna maga fia. Szinte hihetetlen. Gratulálok a gyerekéhez. Büszke lehet rá. Ez az én nagyfiam. Ez a nagylány. Biztosan látta már a tévében. Olvasta az újságban, mert világhírű. Igen, ő az. Aki megírta és megzenésítette, aki elérte és felfedezte, aki megnyerte és túlszárnyalta, aki megtalálta és elfogta, aki megmentette és legyőzte, aki megdöntötte és kiáltotta. Tudtam, előre megmondhattam volna. Mentovics Éva a legdrágább anyukának. Ezen is apró jelen tudtam, hogy már létezem. Számlálgattam napokat, hogy vajon mikor érkezem. Később aztán ágyam mellett álmot hozott szép dalod, hogyha néha nyűgös voltam, kalod le ágyal ringatok. Még napfény a fellegek közt, szivárvány a lépfelek, úgy hint egy szép életet adó, merengető fényedek. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem, századszor is azt kívánnám, mindig légy velem. Kezembe kis virággal, tiszta szívemről kiáltom, te vagy nekem a legdrágább anyuka a világon.
évek, meséltél és meséltél. Velem voltál a römben, velem voltál a bajban, velem voltál a sírtam, velem a kacagtam. Meséltél és meséltél, igazagad szépet, kívántam, hogy te mesél, sose érem véget. Mit adtam én cserében, szóval sose kérted, de talán két szemed elárult a néked. Mentovics Éva a legszebb bűne, oly fényre a pillantásod, mint égen a csillagok, felém nevet kedves arcod, ha megjöttem, itt vagyok. Úgy ölel át féltő karod, mint dombok a völgyeket, mint merengető kósza szellő a májusi zöldjepet. Kacagásodon gyöngyözők, mint erdőn a kispatak, mikor a lombok közül csörgedezve kiszalad. Hangod bársmű melegével kényezteted lelkemet, pihentető mesét után minden álmom szebb lehet. Fürgékben ver most a szívem, úgy lüktet és kalapál, ő is tudja, mint szegénynek, én májusi szép napnál. Az anyák himnuszok, szála az ének szájról szájra, téged dicséri jó anyánk, s védek gyermek álmaikat, te vigyázom ott is ránk. Ahogy évek évre múlnak, mindig itt az támaszul, s hogyha hozzánk jó az élet, szemek örömkönye hull. Szála az ének szájról szára, téged dicsér ősz anyán, és szárba szönked lelked álma, béke, fénye, húma ránk. Zengjük együtt szisza a szívvel, mind az élet himnuszát, s legyen jó anyánk én minden, s amit ez a föld csak át. Mentovics Éva, elmesélem, hogy szeretlek. Mikor járni tanítottál, lehajoltál hozzám, azt mondtad, hogy azt suktad, hogy drága kincsem, s megcsókoltad orcám. Ölelgettél, cirógattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszat tettem. Oly sok éjjel bírasztottál, kívánságom lesve, álmat hozó mesédnemkor sosem múltál este. Beszédre is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem eszét napot, hogy szeretlek téged. Ahogy a barna mackók szeretik a mézet, édes, drága, jó édes anyácskám, úgy szeretlek téged. Oran günne bez ona.
Lentovics Éva, köszönöm, hogy itt vagy nekem. Bármi bánat élt a lelkem, könny ártott a szemed, örömömmel vígságomba szemed velem nevetett. Megtanítasz minden jóra, repítesz a nagy hintán, és ha rajta kapsz egy útjútságot, szemed vígan kacsint rám. Ha elestem felemeltél, megpuszítod a sebemet, minden egyes mozdulatod átadja a szeretet. Elmeséljem, miért szeretlek? Víz, azt estig mondhatnám. Köszönöm, hogy itt vagy nekem, drága, édes, jó anyukám. Donászi Magda, anyukám, szeretlek. Anyák napján téged virággal köszöntlek, és csak annyit mondok, anyukám, szeretlek. Anyukám, szeretlek, virággal köszöntlek, mint a gyönge gyökér a jó anyaföldet. Gondoztál nap, mint nap, azután évről évre tanítottál szépre jóra, színre szépre, és anyák napján, mint a maga földet, illetődő anyám, virággal köszöntlek. Mentovics Éva, te vagy a hold meg a nap. Tudod, én még kicsi vagyok, mint bimbo a faágon. Elmondjam, hogy mit is érzek? Nem lesz könnyű, belátom. Olyan vagy te, mint a szellő, mert szirógat elringat, mint az édes anyaföldünk, mi a fáknak enni ad. Mint suttogó levélsátor, mely árnyat nyújt nyaranta, mint harcsugár ezüst fénye a nyár esti patakba. Mint zápor, mely aláhulva, megpihen a földeken, megitatva erdőt rék. Te táplálod testem, lelkem, s tudd meg, nagyon szeretlek. Boldog! Mentovics Éva az én anyám, szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tündök a rúzsagyok. Elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesélj meg a szerepekvéskor, simogatsz, ha felkelek, s éjjel, hogyha úgy visítok, hogy az égbe remek. Kifürkészed, mi a gondom, megtörlöd a szememet, hiszen tudom, mindent megold, az annyi szeretet. Elnéztet a cíklalével, pacáztam az ebédnél, s éjjel, hogyha lázas voltam, barogattál, meséltél. Ápolgattál, pártolgattál, így jelent napra a nap, most már tudom, az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívok, nem késed, tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom, elégszer. Mentovics Éva, rezdülések. Amikor még kicsi voltam, apró, mint egy magocska, érezted, hogy veled vagyok, az észrette egy akonta. Szívet hangja megmutatott, ott hüttetett felettem, az mesélik, ezer csillag tudja volt a szemedben. Gyakran, mikor hozzám ügyös, újra hallom lehetel át, érzem, amint egész lényeg éles öröm járja el. Mint a saját szirogatna, úgy csinálja a két kezed, mesélyen elszűnjön, a szájnak él a képzelet. Nem kell csak egy félszegon sor, rögtön tudod, mit kérek, kérek földön, nincsen mással te toltál vízének. Úgy érzem, hogy nem csak anyám, angyal vagy drága kincs, bármi legyen biztos, hogy van jóságodnak pára nincs. Mentovics Éva, köszöntelek anyukám, két fényes tulipám, köszöntelek anyukám, püskentem recelt, tisztes hozzászettem le. Ma csokó vétába költöttem, szép ünnepült öltöttem. Ma vidám ünnep, mindenki boldog legyen. Ahány szívom bóval összem, kecses tíz számon, annyi még délig velem, tiszta szívből kívánni. Kis nyelő, meghajtom magam, friss csokrom kezembe, szoszembert a szívem ennél melegebbe. Nyújtom kicsit csokrom, édes jó anyámnak, és töröm fejemet, mi minden kívánjak neki. Gyöngy szortanya kába, szokzír több a dömbbe, vagy moszogatógépet, hogy magát ne törjem. Azt is, de leginkább, hogy sokáig éljen. És boldog legyen, boldog egész életében.
Thank you.